chudíka macskát. Csak-csak! Bajtás! Láttál te már a macskát? Macskát? Hogy van macska? Lucifernék hívják! Kalóc! Kravác! Megalapul! Rádugri! Karol! Karol! Csak-csak! Lucifer! Igen, Lucifer. Csak-csak! Mit parancsolták? Na gyere! Az a Lucifer? Igen, Lucifer! Ő az! Gusti nem fél Lucifertől! Gyerünk! Ne! Gusti, ne! Hallgassál rám! Lucifer nem tréfál, Lucifer gonosz! Már megint arról álmodsz, hogy Lucifer kergeted? És elfogtad? Nem helyes! Ez a nagy sivatag, hol a nap csupa tűz, rendes karaván alig jár. Aki sandának lát, hamar törhegyre tűz, vad a táj, de nekem hazám. Keletről fúj a szél, nyugaton kell a nap, hol a szűz homok tenger mély. Jöjj el hát, sose félj, csak a szőnyegi ér, hiszen itt vár rád ezer egy év. Vár ezer egy éj, sok a rávusi kény, úgy perzsel az ég, lesz tűzelsebb még, ez a végső tökény. Vár ezer egy éj, nehogy osszóval égy, hát nagyon vigyázz, mert elér a gyász, a dűrég tövény. Szalám, a vagy jó estét, fényes tekintetű barátom. Gyere, gyere csak közelem. Közeli, kicsit túl közeli. Ez az. Üdvözlégy Agrabában, a rejtelmek városában, a bűvölet honában, és a Jordán völgyének legragyogóbb bazárjában. Vásárolj nálam. Ide nézz, na, vízipipa kávét főz, még krumplit is szeletel. És strapabíró, nem? Eltört. Ó, ezt nézd meg! Légmentesen zárt holtengeri tároló edény. Ős idők szelesz hiszen elő, fülej. Á, tökéletes. El ne menj! Ha jól látom, csak a rendkívüli ritkaságok érdekelnek. Biztos vagyok benne, hogy te is becses darabnak tartod ezt. Ne tévesszem meg a közönséges küllem, mint a legtöbb esetben itt sem a külső számít, hanem az, amit a belseje rej. Nem akármilyen lámpa ez. Megváltoztatta egy fiatalember életét. A fiatalember is akár a lámpa több volt, mint aminek látszott. Egy csiszolatlan gyémánt. Akarod hallani a történetét? Éjszaka volt. Sötét éjszaka. Egy sötét alak várakozott. Sötét szándéka.